Csinálunk ma, drágám. Iszunk és eszünk? Még mindig? Még mindig. És konkrétan hol? FdomZdomLECKE. Igen. A Buchenholz nevű borászatba megyünk először. Utána Antoni Hubáthez és a Babylonsztólembe. Zárjuk a napot egy pince látogatással, ami 2 órás, és utána az éttermünkben van foglalásunk. Az nagyon szép hely, ott már voltunk a Babylonsztólemben. Nagyon szép. És amúgy az ő boraikat meg lehet kapni az Egyesült Államokban, szinte az összes borboltban, a jobbakban 100%. Igen. Olyan 11 néhány dollár körül van egy üvegború. Nem is drágák, az alapboraik nem drágák, a jobb boraik kicsit drágábbak, olyan logójuk van, hogy egy ilyen pipa és egy madárka, ha jól emlékszem. Igen, cuki szerintem. Ja, majd meglátjuk, majd megmutatjuk. Cuki. Na, tartsatok velünk ma is. Sziasztok! Régi integet. Úgy hangzik, hogy load shedding van megint. Milyen citrusuk van, drágám? Szerintem grapefruit. Nekem is úgy tűnik. Nyitom az ajtót neked. Wow, tényleg? Persze. Kilincsel. Hi. Hello. Morning. Szerintem nézzünk ki az erkélyről, mit szólsz? Nyitva van. Már megint tölgy. Már megint öreg tőkék. És gránit és mészkőhegyek. Ma kicsit be van borulva. Szinte mesebeli. Ma a borásszal van egy 1,5 órás, 12 személyes kóstolónk. Ezt előre le kell foglalni, nagyon hamar lefoglalják. Ezt pár hónappal ezelőtt foglaltuk le. This is the fermentation cellar or winery. So you'll see all of these tanks at the moment are quite empty. So during the months in South Africa, in the southern hemisphere, during the months of February, April, and March, that's when we harvest basically all of our white and red cultivars. So during that space, we're quite busy in specifically this area, and then also further down in the winery, in the barrel cellar, and all these things. So a red wine fermentation takes about 2 weeks. So when we fill in the freshly harvested grapes into these tanks, after that fermentation takes place for the Syrah, all of it's spontaneous, and then for some of the other cultivars we do inoculate with more commercial yeast strains, mainly due to the time of the year that we harvest. So when we harvest the Cabernet Sauvignon, for example, it's already most of the time in April, so then the outside temperatures are already
far below 30 degrees, where in February when you harvest the Syrah, it's summertime still, and we're able to handle spontaneous fermentations quite easily without any problems. And then after fermentation, we use the basket process to, by gravity, empty the tanks, and then light pressing, and then to barrel after about 24 hours of settling. For the reds, for the whites, we use a different press, so a membrane press. 24 hours of settling, and then the juice goes to barrel or concrete egg for fermentation. Also, most of the time it's spontaneous fermentation, natural fermentations for the Semillons and the Chardonnays and the Chenin. Why a different system for the whites as opposed to these tanks are actually designed and installed specifically for reds, because you ferment the reds while still on the skins. So pressing takes place after fermentation, where whites actually before, because you want to separate the juice from the skins, and then sort of more ferment of a juice rather than a pomace or a solid. After the busy season, it's off to barrel, and then we age the wines, mostly the reds all in barrel, and then the whites mostly in barrel and in concrete for the duration of that winemaking process before we start blending and bottling. But I can show that further down the line. What type of sorting do you do? So in the vineyards, we hand harvest, so that's the first level of sorting, where the guys actually will throw out any rotten bunches that they see, or they drop it to the floor, into lug boxes, which is nice because you're able to see basically each grape, each cluster that you harvest. Then we bring it to the winery. Then we actually refrigerate it for that evening, and then the next morning, first when we start taking it out, first weighing it, and then bringing it onto the crush pad where we have a sorting table. It's actually outside. You can have a walk around, but it's just a normal conveyor belt, where each lug box is thrown onto the conveyor belt and then hand sorted again. Hand sorted, okay. And then we have the destemmer, which actually also has a berry sorting system where it throws out all the berries that's not up to, not optical, but it's we were just not interested in the optical sorter, but the thing actually sorts out different sized berries and rotten berries. And, so that's actually 3 times where the grapes are actually sorted before it goes into tank. So never really a rotten berry into a tank or anything like that, which is important. Yeah. So this is so we started with the red wine fermentation cellar. This is one part of where we ferment white wines. So most of these concrete eggs during harvest time we fill with Semillon juice, because that's our main white wine cultivar at Oppsz. But we also use them for Chenin Blanc and other grape varietals that we experiment with. It's not 100% dedicated to Semillon, we experiment a lot. What's your percentage of export versus At the moment, export contributes about 65 to 70% of the business. And what's your biggest It's trading partner, if you will? Historically, definitely the UK, and then obviously the USA second. But it's a market that has a lot of potential. So we'll always try and grow that section. These roads intersect, on each one I reflect. The larger format barrels on the sides. These places change me, each one replacing
like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone. Yeah, so the first two wines for today is the only two white wines. After this we'll have some reds, which is fitting for the cooler temperatures of the day. So the first wine on the left, the Kapman Team Chardonnay 2020. Na gyerekek, ez itt az Anthony Rupert, aki amúgy a Plattersben miről híres? Fogalmam nincs. A pezsgőiről, Tényleg mondtad, a csak elfelejtettem. pezsgőborairól híres. 2 gepárd a bejáratnál, ez az új kóstolóterme. Nem tudom, hogy érezni lehet-e, de jobban beszélek magyarul, mert már van bennem olyan 3 decibor vagy 4. Jó, a pázsit nem olyan, mint nálunk Colorádóban. A pázsit És jobb, az mint igazi Colorádóban, igazi. A Brigi már nagyon éhes, úgyhogy szerintem Nem volt reggelink rövidre is ma. vágom a cuccot. Megyünk enni, és meglátjátok, hogy milyen a kaja, a pia, de itt szerintem a pezsgő, vagy a pezsgőbor, mert pezsgő, oké? A pezsgőbor lesz érdekes. Tetszik a hely? Hát jó. Milyen asztalt kaptunk? Mint a királyok? Minimum. Mi van a király felett? Nem is tudom, a pápa. Nézd meg a menücskét és bármit, amit a kis szíved kíván, meg a nagy szíved is. Szalvas gombás cuccok is vannak. Tészta, szalámi, hamburger és krumpli. Aztán... Na, vitassuk meg. Én éhes vagyok, tudok enni. Mit szeretnél enni? Halat, megnézem. marhát. Ó, pezsgőt palackoznak. Ó, szupi. Tuti. Jó. Pezsgő formája van. Tetszik. Arrébb megyek, Olyan megnézem. élményekben van itt részünk, hogy nekem még soha a világon nem volt ilyen élményekben részem. Ezt hidd el, és én már sok helyen voltam. We're married, it's okay. Mizu drágám, Itt vagyok. itt Ó, vagy, ez jó köszönöm, hogy csatlakoztál hozzánk. Mi ez a salt and pepper squid? Tintahal. Tintahal. Thank you. És paradicsomleves kapok, ami jó sűrű. Alig folyik. Remélem finom lesz. Thank you. Thank you. Van 2 kanál, de gondolom te ebből nem kérsz. Nem, ez nekem. Nem azért, mintha... Jó étvágyat, drágám. Köszönöm szépen. Mintha sajnálnám. Az én feleségem azt kap, mit szeretne. Főleg, hogyha megmondja, hogy mit szeretne. Akkor tényleg azt kapja. Kincsi. Jó étvágyat. Köszönöm. Kijöttünk az ebédről, és esik. És van villamos, köttek értünk. Ja. Megyünk kóstolni. Esik. Gyere. Köszi. Tök jó. Ja, az a privát, az egész szétteremben mi voltunk az egyetlen étkezők, vendégek, és szerintem a villamos sem is, csak a mi kedvünkért van itt. Igen. A szuper hely amúgy. Kaja jó volt. Most mit iszunk? Pezsgő kóstoló nugáttal. Az Nugát lesz a párosítás, desszert. az lesz a desszert, így van.
Melyik oldalt kell felszállni vajon? Jó kérdés. Meglátjuk. Szerintem ezen. Hello! Hey, which way do we get in? Okay. Oh, in the back. Oké. Aha. Újak Hátul. vagyunk. Ja, Újak ja. vagyunk itt. Szuper! Oh, Good, good. How are and you? you? Wow. Szuper, Man, szuper. it's like we have this all to ourselves. Engem is videózz le, engem is videózz le. Okay. Van biztonságőr is. Van. Tök jó, tetszik. Nekem is. Ezek a borbirtokok itt, ezek olyanok, hogy nem vicc. Láttál már ilyet rapába? Nem? Semmi ilyesmi. Nap a birtokai ehhez képest sokkal kisebbek. Szerintem az meg a mozgáskorlátozott cucc. Azok is szerintem fel tudnak oda. Igen. Nagyon fel vannak készülve, szerintem Nagyon. szuper jó. Ja. Napáról nekem a borok jók, de szerintem a napáról nekem nincs olyan annyira fantasztikus benyomásom. Ez így sokkal jobb szerintem. Olcsóbb. Oké, olcsóbb, negyed ár napához képest, csak napa nincs olyan jól megoldva sem. Oda is És kell a- privát sofőrni. Ja, és a privát sofőr 4-szer annyiba kerül. És még az van benne, hogy Amúgy 500 métert megült, csak mondom ezzel hát a igen. külön Na de járattal. itt. nem ázzunk meg. Igen. Szuper, szuper. A Szuper. szálloda 4-szer olyan drága napában, a sofőr 4-szer olyan drága napában, a borra való 2-szer annyi napában, és a borok nem 4-szer olyan jók. Ha valaki igazán élményt szeretne napában, akkor az mondjuk menjen el a French Laundry-ba, de oda több hónappal előtte kell foglalni. Itt meg át tudtuk tenni a foglalásunkat az egyik legjobb étterembe, vagy a legjobb étterembe szerdáról hétfőre. Nem mondtak semmit, minden jól működött, nincs gond. Kicsit zögykölős az út, de Igen, itt meg a Vasút. borvasútnak Ja, a borvasút vagy megy borvillamosnak a sínjei voltak. mondtam már, hogy jó ez a hely? Tetszik? Nekem is. Itt a természet is szerintem szebb, mint napában amúgy. Rigi mosolyog, ez csak jó jel lehet. Szerintem megérkeztünk. Van egy olyan érzésem, hogy megérkeztünk. Igen, Már nyitját az ajtót. várnak bennünket. Thank you so much. Erre a 20 méterre. 10 Megjöttünk. méterre vigyázz. Nézd, milyen jó nekünk. Hello guys. Hey! Hey, how you doing? Good and you? Oké, itt vagyunk a főépületben, ahol a pezsgő kóstolónk lesz. És ez a főépület itt az Antoni Rupertnél úgy van berendezve, mint egy múzeum. Tehát a pezsgő kóstolónk az egyik szobában lesz, nugáttal, de addig, amikor készen vagyunk, akkor azt nyújtják, de addig nézelődjünk itt, és nézzük meg, hogy milyen a borvidék története. Kaptunk üdvözlő pezsgőt. Már másodjára. Itt arról híresek, a pezsgőboraikról. Hello. Hey. Excuse me. Ide be lehet jönni, szerintem? Szerintem igen. Itt van. Ez Tessék? hálószoba. Wow! Ez érdekes cucc itt. No, ez tényleg olyan, mint egy Itt valakinek a fürdője van. jó múzeum. Nem tudom, melyik volt jobb, a Washington háza,
Megmutatod a... DC-nél, vagy ez a fürdő. Érdekes, érdekes. Tök jó. Ez szerintem málvány, a zuhanyzó. Fehér málvány. Nézzük. Úgy néz ki. Szerintem is. Ja. Ki lehet bérelni? Nem tudom, leizzadt bol meg pezsgő kóstolás közben, és akkor itt... Nem kell kérdezni, hogy hol van a WC. Tudod? Ó, ezek jók. Jól néz ki. Itt az ágy. Van kandalló. Jól néz ki, nagyon. Ja. Jobb időben ki lehet ülni a borterasz alá. De most kicsit esik. Még így sincs azért rossz idő, nincs ideg. 13 fok van ma. Na, keressük meg, hol van a kóstolónk. Oké. Ha ide lefeküdnék, lefeküdnék, csak én. Rád szólnának? Nem szólnának. Kipróbáljuk az ágy rúgózását? Jó volt a pezsgő, látom. Miért a pezsgő, drágám? Nem rossz. Hasonlítsuk össze a pohrainkat? Te lassan iszol. Vagy te többet kaptál. Szerinted melyik? Nem tudom. Mindkettő. Kandalló, van kandalló, meg tűz. Gyere. Jövök. Pinot Noir, light and fresh and crisp and quite easy drinking. And this will be paired with your first nougat on the left-hand side called cassata. Now the idea for the pairing will be, start with your cup classic, have a few tastings, and then you pick up the flavors within, have a bite of the nougat afterwards and see the difference it makes in taste and flavor. So with the nougat, there's 3 different flavors. So it's cassata, berry, cherry, and also our spice orange and pecanut. What is cassata? Cassata is also derived from a Italian dessert called cassata. So it's quite ice creamy with nuts and fruits. So that's the dessert. It happens at times. It does. There we go. So Brut Classic non-vintage with our cassata nougat. Milyen? Ja, milyen? Azt hittem, hogy milyen fancy, azt mondod. Mondjuk ez eléggé fancy. És milyen? Jó. 100. 3 nougat. Nugát. Nougat.
Egy kis sült krumpli, vagy chips, most már csak a kaviár hiányzik. Ide tettek ki egy kis sót, úgyhogy ez érdekes lesz szerintem. Utána még jön egy kis vörösbor is mondjuk. Én már nem bírom egyébként. Tessék így egy kis pezsgőt. Nem hoztak olyan cuccot, amiben ki lehet önteni a felesleget. Helyes. Tetszel. Te is? Te is. Te is. Te is. Te jobban. Te is. Hát az előző kóstoló után valahogy ide keveredtünk a Babylon Store-be, ahol a következő pincelátogatásunk valami 2 órás, és utána borkóstoló. És itt ugye azt ajánlották, hogy nézzük meg a bor múzeumokat, vagy a múzeumokat. Nekünk itt múltkor tetszett, de most már annyi minden mást láttunk, hogy ez itt szinte mindennapinak tűnik. Azt láttad a madarat a pipán? Jól néz ki. Van balzsamecettjük, olivájuk, pálinkájuk, Makadándió is van. ami szezonális. Aha. Üdvözlünk mindenkit Dél-Afrikából, ahol a bormúzeumban japán szamuráj lopótököt lehet találni. A Babylon Store-be. Túl jó volt a bor, nem tudok beszélni. Tessék, itt van Magyarország a térképen. Ott van Magyarország a térképen? Ha meg Hol? Szlovákia is. Hol található? Hát ez a világpolai térkép. Amúgy tényleg, na, van mampur, ami az itteni pálinka, és szezonálisan készítik a pálinkát. Van... Mampuljuk van? Ja, szilva. Azt nem akarsz inni. Nem biztos, hogy akarok. Szilva, Clementine, az a mandarin. Igen, talán. És még volt valami harmadik, de már túl sokat ittam és elfelejtettem mostanára. De ez itt szerintem jó. Ez olyan, mint egy madárfészek vesszőből, Így nem? van, és erre kell kimenni a múzeumból. Ez a múzeum bejárata vagy kijárata. Egész szuper. Az meg ott fent a borászat logója. Madárka, pipán, virággal. Jól néz ki. Pincetúra. Amfora. So you guys just follow me down in this direction. Yeah, this is our red wine cellar. You know what painting art is? Yes, clay. Yeah. Ezt elfelejtettem, hogy milyen bor.
Ne kérdezzétek, miért vagyok a férfi WC-ben. Itt van ez a szobor. Egész érdekes. De ez olyan érdekes, hogy a WC felé néz, és akkor amikor itt pisil, valaki nézi, hogy pisil, vagy mi?